Én az előbb a tepertőst megkóstoltam. De ez meg kenyér. Itt van a paleolit kenyér. Eltetszik nekem mondani kamerába, hogy mi ennek a lényege? Ő hát mondja el, jó, mert ő a vezetője a klubnak. Jó. Mi ennek a lényege? Tehát mitől másabb ez az étrend, és mi ennek a élettani hatása? A paleolit étrend szénhidrát, mentes, cukormentes és tejmentes. Hazánkban 2010 óta Szenti Gábor ismertette meg velünk, de Amerikában és több nyugati országban már évtizedek óta alkalmazzák, egészséges, tehát nagyon sokféle betegségből ki lehet gyógyulni. Gluténmentes, laktózmentes, tehát a tejtől. Tehát akkor, amit a modern korra feltaláltunk és ártunk magunknak, itt most kihagyjuk belőle, igaz? Igen, igen. Paleolit, tehát azt jelenti, hogy amit a természeti népek, és ahol így táplálkoznak a természeti népeknél, ott nincs ilyen betegség, a civilizációs betegségek nem ismeretesek. Nem ismeretes a magas vérnyomás, a cukorbetegség, a krómbetegség, tehát egészségesen táplálkoznak és betegség nélkül élnek.